Egyszer volt, hol nem volt, egy távoli havas országban, ahol a fák lombja helyett csillogó jégcsapok lógtak az ágakról, és a földet puha fehér hólepel borította. Ebben a varázslatos tájban élt Rupert, a fehér nyúl, akiről mindenki azt mondta, hogy a legmérgesebb teremtmény az egész erdőben. Rupert nem volt gonosz, csak folyton dühös. Dühös volt, ha hideg volt, dühös volt, ha meleg volt, dühös volt, ha esett az eső, és dühös volt, ha sütött a nap. A többi állat már régen megszokta, hogy Rupert mindenre felhúzta magát, de mégis szerették, mert tudták, hogy mélyen legbelül jó szívű. Rupert a fagyos erdő szélén lakott egy kis házikóban, amit maga épített vastag fadarabokból és mohából. A házikó előtt egy kis kert volt, ahol Rupert répát termesztett, de a répái mindig kicsik és keserűek maradtak, ami még inkább fokozta a dühét. Miért nem tudok jó répát termelni? Egy napon azonban valami rendkívüli történt. Amikor Rupert éppen a kertjében morgott, hirtelen egy hatalmas robaj hallatszott az erdő mélyéről. A föld megremegett, a fák rezegtek, és a madarak rémülten szálltak fel az égbe. Rupert fülei megmerevedtek, és szíve hevesen kalapált. Mi ez a zaj? Morogta magában, és bár ideges volt, kíváncsisága legyőzte a félelmét. Úgy döntött, hogy utána jár a dolognak. A hóban taposva Rupert az erdő mélyébe indult. A fák egyre sűrűbbek lettek, a hó egyre mélyebb, és a levegő egyre hidegebb. Végül egy hatalmas jeges barlang előtt állt meg. A barlang bejárata olyan volt, mint egy óriási nyitott száj, és belőle fagyos lehellet áradt. Rupert megremegett, de nem tudott ellenállni a kísértésnek, hogy bemenjen. A falakat hatalmas jégtömbök borították, és a mennyezetről hosszú jégcsapok lógtak le. De ami Rupertet igazán megdöbbentette, az a hatalmas fehér jegesmedve volt, aki a barlang közepén ült. A medve szemei olyan kékek voltak, mint a tengerjég, és tekintete mély és rejtélyes. Ki vagy te, és mit keresel itt? Morgott a medve mély dörmögő hangon. Rupert, aki általában mindenre mérges volt, most hirtelen nagyon kicsinek és törékenynek érezte magát, de a bátorsága nem hagyta cserben. Én vagyok Rupert, a fehér nyúl, kiáltotta, és megpróbált keményen nézni a medvére. És te ki vagy, hogy így megijeszt mindenkit az erdőben? A medve mélyen sóhajtott, és a szemei szelidebbé váltak. Én vagyok Boreas, a jeges medve, az északi szelek ura. De nem vagyok gonosz, csak magányos. Az erdő állatai mindig elmenekülnek előlem, mert félnek tőlem. Pedig én csak barátokat szeretnék találni. Rupert meglepődött, nem számított rá, hogy a hatalmas, félelmetes medve valójában magányos és barátságos. A szíve meglágyult, és a dühe is elpárolgott. Hát, én is magányos vagyok néha, mondta Rupert. Mindenki azt hiszi, hogy én csak mérges vagyok, de valójában csak nehezen fejezem ki az érzéseimet. Boreas bólintott. Akkor talán mindketten találhatnánk egy kis barátságot a másik társaságában. Így kezdődött Rupert és Boreas barátsága. A fehér nyúl és a jegesmedve együtt járták az erdőt, és bár néha még mindig felbukkant Rupert régi dühe, Boreas mindig megértéssel fogadta. Az erdő állatai pedig lassan megszokták, hogy a két különös barát együtt járja a jeges erdőt, és egyre kevesebben féltek a medvétől. Egy napon azonban újra megtörtént a baj. A tél egyik legkeményebb napján, amikor a hó vihara tombolt, az erdő állatai pánikba estek, mert a folyó, ahonnan a vizet merítették, teljesen befagyott. Az állatok nem tudtak inni, és a helyzet egyre csak súlyosbodott. Rupert és Boreas azonnal tudta, hogy cselekedniük kell. Tudom, hogyan segíthetünk, mondta Boreas. Ha elmegyünk a hegyek királyához, aki egy hatalmas hómanó, ő biztosan tud segíteni.
Így hát a két barát elindult a hegyek királyához, aki a legmagasabb csúcsokon lakott. Az út kemény volt, a hóvihara minden lépés nehezebbé tett, de Rupert és Boreas nem adták fel. Végül elérkeztek a hegyek királyához, aki egy hatalmas jégből faragott trónon ült. Miért jöttetek hozzám? kérdezte a hómanó. Rupert előrelépett, és bátran szólt. Az erdő állatai szomjan halnak, mert a folyó befagyott. Kérlek, segíts nekik! A hegyek királya elgondolkodott, majd bólintott. Látom, hogy a szívetek mélyén jó szándék lakozik. Megadom nektek a varázslatos jégpálcát, ami képes megolvasztani a jeget. De vigyázzatok, mert csak egyszer használható. Rupert és Boreas hálásan megköszönte az ajándékot, és sietve visszaindultak az erdőbe. Amikor visszaértek, az állatok már nagyon gyengék voltak a szomjúságtól. Boreas a varázslatos jégpálcát a folyó felé emelte, és egy erős csapással a jégbe vájt. A pálca varázslatos fényt árasztott, és a jég lassan megolvadt. A víz pedig újra szabadon folydogált. Az állatok örömújongása betöltötte az erdőt, és Rupert és Boreas mosolyogva nézték, ahogy mindenki újra vidáman élvezte a friss vizet. A két barát rájött, hogy együtt képesek bármilyen akadályt legyőzni, és hogy a valódi erő a barátságban és az önzetlenségben rejlik. És ha néha Rupert még mindig felhúzza magát egy-egy apróságon, Boreas mindig mosolyogva emlékezteti. Ne feledd, Rupert, a barátság melegíti meg a szívet, még a legkeményebb télben is. És így éltek boldogan az erdő lakói, a hótakarta földeken, ahol csillagok ragyognak az égen.